Amikor a velencei hajók megérkeztek Alexandriába, le kellett adni a kormánylapátjukat meg a vitorlájukat. Így tudták érvényesíteni a vámszabályokat. Sziasztok! Ez itt a Jog és Valóság harmadik adása. Most egy könyvajánlóval készültem. Nagy nehezen egy év alatt elolvastam Roger Crowley velencei köztársaságról szóló könyvét. Az a címe, hogy a Kalmár köztársaság. Lényegében azt az 500 évet öleli föl nagyjából, amíg Velence fölépült, uralta a tengereket, majd ugye egyre jobban a bukás szélére sodródott. És ez a könyv, mikor olvastam, akkor rengeteg apróbb jogi vonatkozással is bírt, ezért gondoltam, hogy belefér a csatornának a tematikájába, és 3 részben, ezt 3 kis témában meg is fogom veletek osztani. Először ugye arról akartam beszélni, hogy miként működött a követeléskezelés a nemzetközi jogban az 1200-as évek elején. Ugye minden párhuzam a valósággal az a véletlen műve, és hát a jelenkorunk valóságával, inkább így mondom, az a véletlen műve. De lényegében az történt, hogy egy nagy keresztes hadjáratot szerveztek meg Velencébe, óriási pénzt fizettek ki a köztársaságnak arra, hogy építsen hajókat, ez meg is történt, 51 000 márka belement, és hajók épültek, meg az ahhoz kapcsolódó egyéb infrastruktúra, szóval egy nagyon komoly vállalkozása volt a városnak, vállalkozása volt az egész városnak, ez majd a következő pontnál lesz fontos, és az a lényeg, hogy hát sajnos nem érkeztek meg a keresztesek. Ugye a középkorban ez kicsit még úgy ment, hogy hát így elindultak, és akkor úgy volt, hogy majd jönnek, de aztán végül nem jöttek. Többen megálltak máshol, másfelé mentek, esetleg kifosztottak egy-két falut, stb. Tehát úgy jól el voltak magukba, és hát igazából elég esetleges volt az egész szervezés, kicsit széteső, úgyhogy úgy tűnt, hogy nem lesz ebből vállalkozás, viszont Velencének még további pénz kellett volna, amit így nem fizettek nekik ki, és hát csak szállingóztak a lovagok, szállingóztak a gyalogosok, hát ugye itt 25 000 emberről beszélünk, akit vinni kellett volna ezzel a flottával, és hát nem érkezett annyi, és hát a csőd szélén állt a város, mert ugye további pénzek nem jöttek, az egész vállalkozás kudarcra volt ítélve, rengeteg erőforrás belement, most mi legyen. És Dandoló Dózsa egy aggastyán ember, az élére állt a dolgoknak, ő azt mondta, hogy akkor nemzetközi jogilag érvényesíti a 30 000 márkás szerződést, úgyhogy elindultak végül nagy nehezen a keresztes lovagokkal, meg a keresztesekkel, az önkéntesekkel, de ha már ennyire föl voltak szerelve, fölkészülve a Szentföld visszafordítására, megálltak Záránál, ami egy keresztény város volt, de fontos kikötő, hát gyorsan elfoglalták, aztán lementek, és akkor végül Konstantinápolynál foglalták el Konstantinápolyt. Tehát ez a keresztes hadjárat egy kicsit úgy nézett ki, hogy hát azt a 30 000 márkát, amivel még tartoztak Velencének, azt Velence úgy hajtotta végül be, hogy helyette más célra használta fel a meglévő erőforrásokat. Úgyhogy ez természetesen azt gondolom, hogy csak tőlünk, ahogy Péteri professzor mondta, csak tőlünk távoli világokban fordulhat elő manapság már, hogy valamit másra használnak, mint amire az érkezett. Úgyhogy hát így alakult a követeléskezelés Velence számára a középkor elején. A második részben arról akartam beszélni röviden, hogy Velence miért volt olyan sikeres a könyv és az egyéb ismereteim alapján. Azért, mert igazából Velence egy vállalkozás volt. Tehát nem egy államszervezetet testesít inkább meg, hanem én azt gondolom, hogy hasonlít inkább egy hatalmas vállalathoz. Mindenki, aki Velencében élt, érdekelté volt abban téve, hogy Velence, a város sikeres legyen. Tehát Velencénél a vállalkozás szó az egy nagyon jó szó, mert ott mindenki erre vállalkozott, hogy hajós lesz, hogy hajóács lesz, hogy megtanul ezt-azt, és vállalja a veszélyt, a nemesek is beletették a maguk áldozatát, azokat szerette a nép, akik ebben visszacsatoltak. Tehát egy vállalkozáshoz legjobban, inkább egy vállalkozáshoz hasonlított, és abban, hogy mindenki érdekelté volt téve a sikerben, amire mondjuk Velence egy ilyen keresztesek hadjárattal is akár, vagy egyéb hajóflottákkal vállalkozott. Úgyhogy ezt nagyon fontos megjegyezni, és ezt fontosnak tartottam, hogy egy részvénytársasághoz inkább hasonlított Velence, mint mondjuk egy városállamhoz.
Harmadik részben egy ilyen szemléletes módot gondoltam kiemelni nektek, mégpedig azt, hogy hogyan működik a jognak az érvényesítése, mert ugye jogszabályokat lehet hozni, de ha az állam nem tudja végrehajtani a jogszabályt, akkor igazából képtelenség azt a jogot érvényesnek tekinteni, tehát a jog mögé valami fajta kényszerítő erőt tenni kell, mert ha nincs mögötte kényszerítő erő, akkor nem tud érvényesülni. Ezt annak idején valahogy úgy fogalmazta meg a Péteri professzor úr, hogy hát a normann lovagseregnek mennie kellett, ha az angol király kiadta a vritet, tehát hiába voltak egyéb partikuláris kicsi jogok, bírók és bírói ítéletek, egyebek, a királyi bírói hatalom számított, mert amögött ott volt a normann lovagsereg, meg a vrit, és az végre is hajtotta. Tehát ez volt igazából a jogi kényszerítőerő, és ez így volt a középkori levantei kereskedelem idején is, amikor megérkeztek Alexandriába a velencei hajók, akkor a Mameluk szultán, akit név szerint nem tudok most felidézni, de a Mameluk szultánnak az volt a parancsa, ugye, hogy a kiviteli vámokat, stb. Be kellett tartani a kikötőkben, úgyhogy nem szabad volt behajtani egyből a kikötőbe, ott a Nílus torkolatnál, hanem ott a vízilovak ott úszkáltak a Nílustól elszínezett tengervízbe, de a hajónak meg kellett állnia, megálltak, kiment 2 tisztviselő egy-egy galambal egy ketrecben, fölírták, hogy mi van a hajón, és az információt a beérkezésről, stb. Elküldték a szultánnak, elküldték a kormányzónak. Na most ezt követően lehetett csak behajtani a kikötőbe. És azért, hogy a kikötőből a hajó ne tudjon eljönni, és csak vámkezelt áruval tudjon eljönni, azért azt találták ki, hogy le kellett adni a vitorláikat és a kormánylapátokat. Hát képzeljük el, hogy ha ma átmennénk mondjuk egy olyan országban, mivel nincsen közös piacunk, mondjuk korábban mondjuk Ausztriába, a 80-as években átmentünk, képzeljük el, hogyha le kellett volna adni az autót a kulcsokkal, vagy ki kellett volna belőle venni a benzint, és akkor tolni lehetett volna, vagy egyéb módon eljutni Bécsig, és akkor onnan Bécsből vissza. Tehát nagyon komoly szabályok voltak már akkor is arra, hogy hogyan érvényesítsék a vámszabályokat. Vámházak voltak Velencébe, és oda kellett behajtani a hajóknak. Vámkezelni kellett az árukat, és aztán a Rialtón köttettek a nagy üzletek ezen vámkezelt áruk tekintetében. Ezt gondoltam összeszedni nektek így a könyvajánlóhoz, ne felejtsétek el, Roger Crowley, Kalmár köztársaság, és hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, kérdezhettek is, hogyha van kérdésetek ezzel kapcsolatban, iratkozzatok fel, és találkozunk remélhetőleg a jövő héten. Sziasztok!